Fizetek kis gépolajra. Jobb élet. Gépolajra már, étolajra. Szar. Dani, ne! Mehet. Mehet, azt a sor! Én elhiszem. Basz meg. Meg a szülők hibájának. Nem tudom, na, mobil véleményt erről formálni, mert nem értek hozzá. Oncsart egy picit. Ez jó. Dani, meg fog szólni. Dehogy adok. De miért? Mondom, a kapcsolatuk volt. Érted? Én azt nem értem. Ez most... De azért volt feszült. Pénteken, hogy tud kártyázni. Elég. Sziasztok! Én Ádám vagyok, és Én még akkor... Balázs, de már ismertek. Az Ádám Én az bőrhozával operatőr. rogja vagy dobja tökön a Romit. Vagy Aki jó. hallhatunk. Na, menjen! Az előző operatőr meg tisztelőből ilyen szívasodával. Mehet. Nem Kezet elvenni hátra! Nagyobb terpet! fogom. Közel állunk. Szétmarad! Na, megint! Leújt! Ne! Hol dobom? Kis labdával, gyerünk! Nem biztos, hogy eltalálom. Megy. És folyamatos közületes. Várjál, de valahogy onnan Fejbe fog, igen, innen. Fejbe fogom lőni valaki. Sziasztok! engem többre. A Bacsit, akit már ismertek, tökbe lövünk. És az Ádámot, Nem is ismertek. szegény szerencsétlen, ővele mindent csinálunk, fejjel lőjük. A Dani lesz a bajtársam. Én csak videózok, engem is ismertek. Na, mehet. Megy. Ki kezdi? Én. Na, kezdem. Nem én. Akkor téged fejem. Elcsesződött. Na. Várjál! Takard el a szemed. Megakadtál! Majd én lövök. Szítatok! Én akarok. Várjál. Na látod, ezért nem mondom, ez a történt szar, ez. Gyere. Ez szar. Na, akkor mind a kettőtökre jut egy. Azt tedd be. Na. Takard. Nem! Más! Nem is talált el! Kettő történt! Normálisan berakok, add át végig. Na, technikai probléma, de ezt Technikai probléma, de majd megvágjuk a tévében. tévében. De hát amúgy ki lesz a Youtube-on? Házi baromságok. Az lesz a neve. Most már jó. Házi paródi. Most már jó. Na. Na. Na, kit lőjek fejbe? Nekem tökön kell.